Sziasztok! Megnézzük, hogy mi van a szeretett kedvessel. Ez ismét egy ilyen rövidített verzió lenne. Megkérdezzük akkor, hogy milyen gondolatai vannak jelenleg veled kapcsolatban. Szóval ő mit érez, vagyis mit gondol, hogyha rád gondol. Lássuk, ezt a szeretett személy mit gondol, hogyha rád gondol. Milyen gondolatai vannak. Megnézzük, hogy milyen gondolatai vannak veled kapcsolatban. Úgy tűnik, hogy a hozzád fűződő viszonyával ő nagyon úgy érzi, vagyis úgy gondolja, hogy nagyon megérintetted a lelkét, mert ő a veled való találkozást úgy éli meg, hogy az egy nagy ajándék az ő lelki életében. Olyan, mintha megtalálta volna a társát, a lélektársát, akihez ő úgy igazán hozzátartozik, aki megérti az ő gondolatait, az ő lelki világát, aki olyan kincs az ő életében. Viszont úgy is tűnik, vagyis úgy tűnik, hogy a gondolataiban ott szerepel az is, hogy nem nagyon tudtok mostanában találkozni. Távolságot mutatnak a lapok köztetek, vagy legalábbis azt jelzik, hogy a találkozás gyakorisága nem túl sok. Mondhatnánk úgy, hogy ritka, vagy egyáltalán nincs is. Viszont a gondolataiban nagyon vágyik arra, hogy legyen köztetek találkozás. Úgy is mondhatnánk, hogy nagyon vágyik arra, hogy lásson már téged, hogy a közeledben legyen, hogy melletted legyen, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a találkozás, a látogatás, hogy csak pusztán gondolkodik, vagy van valami konkrét elképzelése, de hogy van ennek a szegény embernek, ő csak abban reménykedik, hogy valami történik, valami váratlan, szerencsés fordulat, és olyan, mintha lenne az ő környezetében valaki, aki akadályként van köztetek, legalábbis a találkozásotok között, és abban reménykedik, hogy ez az akadály elhárul előletek. És akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk még a katonatisztről. Mit gondol ő, hogyan fog elhárulni ez az akadály, vagy egyáltalán mit tudhatunk? Hát igen, nagyon szomorú, és lehet, hogy akarna is erről beszélni veled, egyáltalán nem biztos, hogy fog is, mert itt csak a gondolati szintet látjuk, és a vágyra is kérnék szépen még, hogy arról mit tudhatunk, hogy itt megint csak erre gondol, igen, hogy vannak akadályok, de vannak bizony neki félelmei is, méghozzá amiatt vannak a félelmei, hogy ő hamis reményeket táplál veled kapcsolatban. Tehát azt gondolom, hogy ő úgy vélekedik, hogy nagyon vágyik arra, hogy találkozzon veled is. Te vagy neki a kincs a gondolatvilágában, vagy lélekszinten, úgy érzi. Ugyanakkor pedig nagyon fél, hogy ő mindezt csak képzeli. Elképzelhető, hogy néhányatoknál már egy ideje fennáll ez, hogy nem találkoztatok, esetleg nem is beszéltetek, és ez olyan számára, mint egy álom, hogy már azt sem tudja, hogy tényleg megtörtént az, hogy ti együtt voltatok. Tényleg valóság voltál, vagy tényleg valóság vagy még, esetleg vársz még rá, vagy már nem. Szóval ezt mutatja ez a hamis remények, hogy vágyik arra, hogy veled legyen, ugyanakkor pedig borzasztóan fél attól,
hogy ezek csak ilyen álmok, amelyek régen sem voltak igazak, és nem is lesznek újra azok, tehát újra sem lesznek igazak. Tehát, hogy már elbizonytalanodott abban is, hogy valóban megtörtént-e. És ha meg sem történt, akkor hogyan történhetne meg ezután? Szóval ilyen típusúra gondolok itt ezek a hamis remények tekintetében. Vagy pedig néhány esetben lehetséges az is, hogy ő áltatja magát azzal, hogy reménykedik, mert pontosan tudja, hogy ennek semmilyen realitása nincsen. Lehetséges, hogy azért nincs realitása, mert ő valójában ezeket az akadályokat, ami köztetek felmerül, azt ő könnyedén elháríthatná, de nincs meg hozzá a kellő eltökéltsége, a kellő elszántsága, vagy hát ugye még az is lehetséges, hogy ő olyan körülmények között él, amit ő nem szívesen hagyna ott. És lehet, hogy ezért mutatják ezt a hamis reményeket, hogy ő saját magát áltatja, és akkor ez egy olyan gondolat, amivel ő a nehezen megélt hétköznapjait ezzel vidítja fel, hogy te, mint egy államkép átsuhansz az ő gondolatrendszerén. De most megnézzük akkor azt, hogy milyen érzései vannak irántad, milyen érzései vannak neki irántad, mit érez ő irántad. Ez a szeretett személy mit érez irántad? Mit érez irántad ez a szeretett személy? Lássuk. Hát kevés, az előbb is megjelent már ott, hogy valamiféle kis apró, vagy hát nem is kis apró, hanem csodára vágyik veled kapcsolatosan, az érzéseiben ott van az is. Lehetséges egyes esetekben, hogy pénzügyek terén vár csodára, arra, hogy történik valami hirtelen, amitől az anyagi problémái megoldódnak, amelyekről azt gondolja, hogy az áll kettőtök közé, és ebben a témában lesz valami hirtelen pozitív változás, de más esetekben viszont lehetséges, hogy másféle csodában bízik, mert ugye ott van a remény is, de olyan, mintha ő kezdeni elveszíteni ezt a nagy kitartását, ezt a nagy bizalmát, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a betegség, mi az, amit ő kezd, amiben ő kezd belebetegedni érzelmileg, mi ez, mit tudhatunk meg róla. Hát olyan, mintha ő titokban azon gondolkodna, hogy hogyan kezdhetnétek újra. És ezek a gondolatok újra és újra visszatérnek. Ez tulajdonképpen ezek a gondolatok azok, amelyek az ő kitartását táplálják, hogy abban reménykedik, abban gondolkodik, hogy milyen jó is veled megélni a hétköznapokat, és milyen jó volt melletted lenni, milyen jó az az érzés, csak amikor együtt vagytok, és hogy ezek a gondolatok adják neki
a hétköznapok elviselhetőségét tulajdonképpen, és megkérdezzük akkor még azt, hogy mit jelent itt a kevés pénz, hát kapunk rá valami pontosabb információt, hogy mit jelent itt a kevés pénz. Ez továbbra is mind a kettő lehetőséget jelentheti. Tehát egyrészt az, hogy a jelenlegi körülményei azok meglehetősen siralmasak, mármint az anyagi körülményei, és ezért várja azt, hogy valami csoda történjen, és akkor ezért várja azt, hogy az anyagiak terén javulás álljon be. Másrészt viszont lehetséges az is, hogy nem kifejezetten az anyagiak miatt, hanem egyéb körülményei olyanok, hogy hát nem túl vidámak, és mármint ott, ahol él, abban a környezetben, ahol van, és ebben vár ő változást. Ez az, amit ő szeretne. És akkor még a reményre is kérnék szépen, hogy hát ha megtudunk mégiscsak valamit, hogy konkrétan van-e valami reménye, vagy valamit bővebben erről. Hát ismét csak az jött ki egyrészt az, hogy reménykedik abban, hogy valami nagyobb összegbe esik nála az ablakon, tehát hogy valamilyen nagyobb munkából, vagy nagyobb bevételt megkapja, megszerzi. Másrészt pedig fél attól, hogy ha kiderülne, hogy ő mit tervez, akkor az nagy perpatvart okozna, ahol van, és ez olyan problémákat is, hogy mondjuk ott nem tudna már tovább kommunikálni, tehát hogy ott nagyon nagy a kommunikációban, nagy veszekedést, vitákat, nagyon olyan helyzeteket teremtene, amitől ő borzasztóan fél, mert valószínűleg nem tudja kezelni, valószínűleg nem tudja, hogy mit és hogyan oldja meg. Ez alátámasztja, amit az előbb láttunk, hogy ő csak gondolatban reménykedik, és itt is megint azt látjuk, hogy ő csak gondolatban reménykedik abban, hogy újrakezdés lehet köztetek, vagy új szakasz indulhat köztetek, de ebben a megoldást a pénzben látja ő, vagy az anyagiak jelentős változásában, de az előbb is és most is az jött ki, hogy ő benne nagy félelmek vannak, és én ebből azt gondolom, hogy neki ez az egyik megtanulandó leckéje ebben az életben, hogy ő kiálljon magáért, legyen határozott véleménye, döntse el, és legyen határozott véleménye, hogy ő neki mi a fontos, és ha ebben sikerül végre dűlőre jutni magában, akkor merje ezt a megfelelő embereknek elmondani, merjen erről beszélni, és követelje ki magának azt, amit ő szeretne. És nagyon sokszor, ugye amikor hármas kapcsolatról beszélünk, és van ott gyermek és család és ígéret és minden, tulajdonképpen ott is arról van szó alapvetően, hogy el kellene döntenie, tehát hogy döntést kellene hoznia a saját életében, hogy mi a számára a fontos. És itt is erről beszélnek a lapok, hogy neki magában el kellene döntenie, hogy mi a fontos, hogy mi az, amiért ő hajlandó kiállni. Hogyha
még érzelmileg nem érett meg erre, akkor nem tudja eldönteni azt, hogy mi a fontos, illetve akkor az anyagiak akkor még hátráltatják, akkor ez problémát okozhat, de valójában, amikor az ember eldönti, hogy ő mit akar az életével kezdeni, akkor nem hibáztat már senkit, akkor nem okol és nem vár senkitől semmit, például itt az anyagiaknál sem, hanem akkor indul. Nagyon ritkán fordul elő, például egy hármas kapcsolatnál, de azért lehet néha hallani, hogy valaki megismerkedik egy harmadik féllel, és akkor 2 hónap múlva meg otthagy csapot, papot és megy. Ez a nagyon ritka eset, amikor olyan mértékben kap támogatást ettől az új embertől, hogy ő meghozza gyorsan a maga döntéseit. Előfordul olyan is, hogy találkoztam már olyannal is, hogy éveken keresztül kivárja például, ahogy gyerek van, hogy felnő a gyerek, és akkor utána lép le, vagy utána változtatja meg az életét, mert ő úgy gondolja, hogy az a korrekt a gyerekkel szemben. Vannak, akik erre szerződött, úgymond, tehát az élet feladatában ez van benne, van, ahol mondjuk nem, van, ahol csak így kivárásra, de sajnos a legtöbb esetben, vagy nem sajnos, igazából a megszokások azok, amelyek, és az anyagiak azok, amelyek miatt nem tudják meghozni a döntéseiket az emberek, és az ő életükben elkövetkezik az a pillanat, amikor ha úgy van előre eltervezve, akkor akkor nekik muszáj lesz majd lépni, vagy így, vagy úgy. Hogy most ez nálatok hogyan van, ezt ugye mindenkinél egyedileg lehet látni, ezt lehet egyedileg megnézni, de vannak ilyenek, hogy ott kell maradnia, és vannak olyanok, akik megtehetnék, hogy változtassanak, csak nem teszik meg, és ez az, amit egyedileg lehet megnézni, hogy most melyik amelyik az ő ti esetekben igaz. De megnézzük most azt, hogy mire lehet tőle számítani a következő néhány napban, egy hétben, mire lehet ettől a szeretett személytől számítani, lássuk, mire lehet tőle számítani. A következő hát lehetséges néhány esetben, hogy gondolataiban megjelenik a vállás kapcsolat, vagy a vállás gondolata. Lehetséges az is, hogy megjelenik a találkozás, a veled való találkozás gondolata, és mind a 2 esetre azt gondolom, hogy ahogy fogalmaztam, úgy pontos, hogy megjelenik a gondolata. És nem azt jelenti, hogy meg is történik mondjuk a vállás, vagy tesz lépéseket a vállás ügyében, vagy tesz lépéseket a találkozás ügyében. Az, hogy mondjuk kitől és mitől akar elválni, tehát hogy a hozzád fűződő kapcsolatát szeretné végleg lezárni, vagy ha van neki egy másik kapcsolata, vagy a jelenlegi körülményei, ahol ő elkötelezett, azt szeretné lezárni, erre kérünk most plusz információt, hogy mit tudhatunk meg itt a bíróra. Kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatban. Mit tudhatunk meg? És a házasságra is kérek. Hát bizony nagyon előfordulhat néhány esetben, hogy nagyon felerősödik benne a vágy. Az utánatok
való vágyódás, és ez néhány esetben eredményezheti azt, hogy megindul felétek, más esetekben pedig leginkább azt eredményezi, hogy szomorúan beletörődik a sorsába, és megmarad a reménykedésnek a szintjén. De itt akkor a látogatásra kérnék szépen, hogy azzal akkor mi lesz. És a betegségre is kérek. Mindentől fél, mindent is remél, fél attól, hogy újra kezdjetek, fél attól, hogy távolság marad köztetek, és akkor hogyan alakulnak a dolgok. Tehát legtöbb esetben ez az igaz. Néhány néző esetében előfordulhat az, hogy felülkerekedik benne ez a nagyon erős szenvedély, a fizikai vágy, és én erre nem gondolom, hogy mondjuk véglegesen hagyná maga mögött a jelenlegi életét, és választ benneteket, mert legalábbis nem azt mutatják a lapok, hogy itt hosszú távú elköteleződésre készülne. Sokkal inkább csak egy ilyen betoppanok egy kicsit, és aztán tovább is mentem esemény körvonalazódik, de több minden nem. Ilyen esetben mindenki eldöntheti magában, hogy ő megelégszik-e ezzel, vagy több mindentre vár, és még érdemes lenne feltenni azt a kérdést is, hogy ki és mire vár, amikor ilyen partner van, mert mint mondtam, sok esetben az ilyen típusú partner, vagy az ilyen típusú személy, akit itt mint szeretett személyt láttunk, ő nagyon nehezen, ha meg is hozza a döntését, ő nagyon nehezen fogja meghozni a döntését, nagyon sokára, és nagyon nem biztos, hogy azt kapjátok tőle, amit reméltek. De hát ezt mindenkinek magának kell eldöntenie. Én nagyon köszönöm, hogyha itt voltál és megnézted. Köszönöm, ha megírod, hogy mit gondolsz. Köszönöm, ha tetszik, lájkolod, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!